A szenzitivizmus rövid bemutatása. 1976-ban egyik beszélgetésünk során mondta a belgrádi művészettörténész Katarina Jovanovics. Itt nálunk ma nincs egy kritikus művészettörténész, aki meg tudja különböztetni az új elemet a hibától. Amikor a festők kánon szerint dolgoztak, csak a kánon által előírt képzőművészeti elemeket használták. Az új elemeket hibának tartották, most pedig a hibákra fogják rá, hogy új elemek. A teljesen működésképtelen alkotást is kinevezik művészi alkotásnak, mert eredeti, mert szokatlan. Ha valami szokatlan, új, eredeti, ízléses vagy ízléstelen, az még nem kötelezően művészi alkotás is. Rákérdeztem, ő hogyan különbözteti meg a hibát és az új elemet. Katarina egy példával válaszolt. Mondjuk lefestettél 4 tányért egy hosszúkás asztalra. Ez a 4 tányér jól fekszik az asztalon. Az 5. tévedősből az asztal síkjához viszonyítva egy kis szögben festetted meg. Ha ezt a kis ferdességet nem veszed észre, és tovább folytatod a festést, lefested a poharakat, a vázát, kancsót, akkor a ferdetányér hiba lesz. A néző tekintete megáll a ferdetányéron, nem tudja megoldani, mit jelent a ferdesség. Nem is tudhatja, mivel nem jelent semmit, csak a figyelmetlenség szüleménye. Egyes nézők újból próbálkoznak. A nézők zöme néhány kísérlet után továbbáll. A finomabb figyelmű nézők meglátják az 5. tányér ferdességét, és tudatosítják a zavaró tényezőt. Ha festés közben észreveszed a hibát, és nem akarod letörölni a tévesen megfestett tányért, akkor az érzékelt torzítást beviheted a következő pohár formájába. Majd folytatod a torzítást a kancsó és a váza formában, így kialakítasz egy új dinamikát. Ebben az esetben a téves szögben megfestett tányér új elem lesz. Tőle indul egy új dinamika. Ebben a pontban irányt változtat a néző figyelmének mozgása, de nem áll meg. A tehetségettől függ, mit tudsz kifejezni ezzel a figyelemirány módosítással. Nem számítható hibának az, ami nem zavarja, nem gátolja a figyelem mozgását a képterében. De az elem, amelyik zavarja, gátolja a figyelem mozgását, az hiba. Teljesen működésképtelen a festmény, ha több hiba is van benne. A sok hiba megfojtja a képet. A figyelem részére behatolhatatlan holttesté teszi. Festéskor számtalan hiba lehetőség van. Lehet rajzhiba, vonal, amelyik nem illik bele a perspektíva koncepciójába. Lehet ecsetvonás, amelyik nem követi a sík textúráját. Vagy szín, amelyik ok nélkül térben nem helyezkedik a rajz által megjelölt helyére. És sok minden más is, minden, ami a figyelmetlenség, tudatlanság, füleménye és indokolatlanul leköti a néző figyelmét. E beszélgetés nyomán fokozott figyelmet szenteltem festményeim, rajzaim terének. Igyekeztem a tereket következetesen kivitelezni, karakterüket, dinamikájukat pontosan megfogalmazni, tudatosítani. Idővel erre kialakítottam egy egyszerű módszert. Addig az 1976-os beszélgetésig én az egész festményt egyidejűleg néztem. Vagyis a festmény mind a 4 sarkára koncentráltam, így a festményt egészében láttam. Így a formák súlya, a síkok mozgás szándéka jól érzékelhető, de ez nem megfelelő a festmény terének érzékelésére. A festmények nézésére kialakított egyszerű módszerem a vonalak következetes végignézésével, végigkövetésével kezdődik. Tekintetem kötöm, ragasztom a legfontosabbnak tűnő vonal kezdetére, és következetesen végigviszem a vonal végéig. Majd a következő vonalon is, és így a lényegesebb vonalakat
mind szisztematikusan végigkövetve megérzem az egész vonalrendszert, annak térbeli elrendezettségét. Ezzel valójában belátom az egész teret, de megérzem a vonalak karakterét, feszültségét és dinamikáját is. Ezután figyelmemmel végig simítom a síkokat, megfigyelöm textúrájukat, anyagszerűségük fokát és szándékukat. A síkok szándéka lehet zsugorodás, tágulás, perdülés, elmozdulás valamelyik irányba. Ezután figyelem meg a formák elhelyezkedését a térben. A formák lehetnek statikusak, többé-kevésbé egységbe simulóak vagy dinamikusak. Lehet érzékelhető mozgásszándékuk, tágulás, zsugorodás, áramlás különböző irányban. Egyesek taszíthatják is egymást különböző intenzitással, lüktető, vibráló kölcsönhatások is működhetnek közöttük. A következő lépésben a vonalrendszer a síkok, a formák végigsimítása, tapogatása után szerzett tapasztalatokat, benyomásokat egységesítem a festmény egész terének többszörös végigpásztázásával. Így tudatosítom az egész tér állagát, anyagszerűségének, képlékenységének fokát, karakterét, éghajlatát, hőmérsékletét. A festmény terének perspektívája lehet háromdimenziós, képlékeny vagy mentális. A háromdimenziós tér lehet különböző dinamikájú, ami irányolhat befele, kifele, fel, le, jobbra, balra, táguló vagy zsugorodó irányba. Egy festmény tartalmazhat több háromdimenziós teret is, és a háromdimenziós tér mellett tartalmazhat képlékeny teret is. Ha a festmény tere képlékeny, a képlékenység is lehet különböző. A festmény tartalmazhat csak mentális teret, de a mentális tér létezhet egyszerre a háromdimenziós vagy képlékeny térrel együtt is. Amikor meggyőződtem, figyelmem szabad mozgásáról a kép terében, vagyis meggyőződtem a tér működőképességéről, figyelmem a térben működő történő időre összpontosítom. Az idő is, mint a tér, a létezés színtere. A képen érzékelhető idő lehet egyes képekben gyorsabb, másokban lassabb, lehet kellemes, végtelen, kontinuális, lüktető, rohanó, veszélyes, nézhető, látható, korlátozó, hivalkodóan nagy, büszke, mai, régi, stb. Akkor tekintem a festményt művészi alkotásnak, ha a figyelmem folyamatosan, zavartalanul működhet a kép terében. Érzékelhetem a tér karakterét, éghajlatát, hangulatát, és érzékelhetem a térben működő időt. A festmény terének és a térben működő időnek egységes érzékelésével megérezhető a festmény térideje, vagyis a festmény virtuális terének valóságossága, valóságosságának miensége. A nézésmód alkalmazása során döbbentem rá, a művészi alkotás nem a valóság része, hanem a valósággal párhuzamos létezés. A művészi alkotás célja valósággal párhuzamos létezés létrehozása. A párhuzamos létezés érzékelése miatt igényeli az ember a művészetet. A művészi alkotás a valósággal párhuzamos létezés és a valóság egyidejű érzékelése olyan élményt nyújthat, ami megváltoztatja az ember tudatszintjét, ami rejtett energiáit mobilizálhatja, katarzist idézhet elő, magasztos érzékeket generálhat az emberben, megnyithatja az elmét. A festmények terének működő képessége és karaktere megérezhető a reprodukciókon is, de a festményekben működő idő már nem, vagyis kevésbé. Reprodukciókról ismertem meg a nagy elődök festményeit. Az impresszionista festmények terének finom képlékenysége nagyon vonzó volt számomra.
Amikor megláttam az eredeti festményeket, meglepődtem, mennyire veszélyesen rohanó időt tartalmaznak. Már nem látszottak annyira varázslatosaknak, sokkal komolyabbaknak, hidegebbeknek éreztem őket. Hasonló változás történt a Chagall kubista és Picasso analitikus kubista festményei láttán is. A reprodukciókon a tér szűkösségét, kellemetlen nyikorgását éreztem, de az eredeti festményeken az idő léha imbolygó, és ott már nem érzékeltem a tér kellemetlen hatását. Az idő ilyen hatása a térérzetet is megváltoztatta. A téridő érzete kellemes volt. Többször megtörtént velem. Saját festményemet, amikor először láttam kiállítva, másnak láttam, mint a műteremben. A művészi alkotás a valósággal párhuzamos létezés. Ezért, ha megváltozik a valóság, a környezet, amelyből nézem a képet, más módon érzékelem a képet is. A két létezést, azt, amelyiken vagyok a kép előtt, és a képben kialakított létezést akaratlanul is összehasonlítom. Amióta ezt tudatosítottam, ha bemegyek galériába, múzeumba, először végig sétálok. Megpróbálom elfogadni a tér karakterét, klímáját, otthon érezni magam benne. Jártam új keletű galériákban, amelyek beltere 4-5 méter magas, és a festményeket egymástól nagyon távolra helyezik. A magasság és a képek közötti nagy távolság üresség hatását kelti. Az ilyen terek számomra nagyon kellemetlenek. Az ormotlan nagy ürességet nagyon nehezen tudom valóságként elfogadni. Nagyon zavar a festmények párhuzamos létezésének megérzésében, terük karakterének meghatározásában, de legjobban a belső idő pontos érzékelésében. Ha nem tudjuk megérezni az alkotás terének karakterét és a belső idő működését, akkor semmi esélyünk a téridő, a tér és az idő egységes érzékelésére. Azokban a galériákban és múzeumokban, ahol sok festmény van kiállítva, nagyon fontos a festmények közötti távolság pontos meghatározása. Tapasztalatom szerint a minimális távolságot két kép között úgy kell meghatározni, hogy ha az egyik képet központi tekintettel nézzük, a mellette lévők ne lógjanak bele a központi tekintet terébe. Csak periferikus látással lássuk őket. Mivel a periferikus látással és központi tekintettel látottat, az agyunk más módon dolgozza fel. Így periferikus látással látott képek nem zavaró tényezők. Ez a kép nézésmód egyben alkotás módom is lett. Elneveztem szenzitivizmusnak. Azért szenzitivizmus, mert nagyon őszinte, nyitott érzékeléssel fedem fel az alkotás minden milliméterét, elemeinek töltetét, azok viszonyát. A teljes érzékelő rendszerem által szerzett benyomást egységesítem a mű létezésének megfogalmazásában. Ezt a nézésmódot alkalmazhatjuk szobor, színházi előadás, performance és film érzékelésére is. A színházi előadás akkor művészi alkotás, ha a színpad párhuzamos létezés színterévé alakul, és a színpadon saját időmenet jön létre. A színházi néző is, mind a festmény nézője egyszerre két valóságos teret érzékelhet, ami katarzis lehetőségét nyújtja. Zömében az emberek a festményre központi tekintettel néznek, és az nyomban megragad a festmény egy pontján, azon, amelyik témája felkeltette figyelmünket. Pillanatokon belül a periferikus látásuk kiterjed az egész képre. Néhány másodpercen belül megfogalmazzák benyomásukat, tetszik-e vagy sem. Általában ennyi festmény által szerzett esztétikai élménnyel megelégednek.
Néhányan folytatják a nézést, megkísérlik megfejteni, miért tetszik, vagy sem. Ilyen nézésmóddal nem lehet észrevenni a hibát, vagy esetleg csak a nagyon durvát. És nem lehet megállapítani a festmény művészi alkotása, vagy sem. Festményt valójában szenzitivista módon nézni, csak tapintatosan, türelmesen, következetesen lehet. Nem szabad ítéletet hozni, még mielőtt végignéztük volna a képet, mert akkor már nem leszünk kellően türelmesek a fokozatos és részletes feltárás során.